Sziasztok! Hármas kapcsolati kirakást csinálok, és megnézzük azt, hogy mi újság azoknál a pároknál, akiknek valaki harmadik is bejött az életébe. Az én olvasásomban van egy olyan páros, akik életvitelszerűen együtt élik az életüket, és van egy másik páros, aki tulajdonképpen nem él együtt, de úgy alkot párt, hogy energetikailag egymáshoz vannak már kapcsolva, tehát hogy valamilyen módon mégis kapcsolatban vannak, és itt lényegtelen, hogy most melyikőjük volt előbb. A lényeg az, hogy ki él pontosan most együtt életvitelszerűen, és ki nem. És akkor ennek megfelelően nézzük meg, hogy mi újság az egyes pároknál, mit gondolnak egymásról, érzéseik egymás iránt, és mi várható a kapcsolatban a következő 1-2 hétben. Ez szerint csináljuk, vagy nézzük végig, és akkor bele is kezdünk, és megnézzük először az együtt élő párost, hogy náluk mi a helyzet. Ja, és attól 3-as kapcsolódás, vagy amit elfelejtettem, hogy a középső személy az mind a 2 kapcsolatban ugyanaz, vagyis, hogy ő az összekötő kapocs, és rajta kívül még van 2, mondjuk úgy 2 társ, akivel együtt él, és akivel nem. Na, és akkor most nézzük meg, hogy akkor mi újság az együtt élő kapcsolattal. Mit lehet arról a kapcsolatról tudni? Mi van abban a kapcsolatban? Hát az a kapcsolatról úgy látom, hogy maga a kapcsolat az úgy olyan, mintha el lenne rejtve, tehát, hogy mintha nem is volna, de vagy legalábbis úgy tesznek, mintha nem volna ott abban semmi probléma, mert hogy itt azt mutatja, hogy ez most egy konkrétan olyan kapcsolat, ahol mondjuk igazi hivatalossá tett kapcsolatról van szó, és itt most a háttérbe szorították a vállás gondolatát, bár ott lebeg a levegőben, mint ahogy az is ott lebeg a levegőben, hogy mind a ketten félnek attól, hogy hogyan tovább. Valószínűleg mind a 2 személynek azzal van az életfeladata, hogy ezt a fajta függőséget, a társfüggőséget, és a társfüggőség az nem azt jelenti, hogy én a másikon csimpaszkodok belé, hanem azt jelenti, hogy el sem tudja képzelni, hogy ő hogy tudna egyedül élni. És ezt bizony a születéskor hozzuk, mint életfeladatot, és ezért nem jó az, hogyha itt ezt megítéljük, hogy ki miért úgy viselkedik, mert mindenkinek más életfeladat van, és mindenkinek a maga feladatát kell megoldani, és itt úgy látom, hogy eznek a párosnak biztos, hogy az egyik életfeladat, hogy megtanuljanak önállóan élni, és az is lehet, hogy megtanuljanak elengedni. Ugyanis a ragaszkodás csak annak az elfogadásával lehet megszüntetni, hogy elfogadom, hogy mindannyian külön-külön élünk, külön-külön emberek vagyunk, egyedül születtünk, és egyedül halunk meg, és akkor ezért nem kell a másikhoz ragaszkodni, főleg, hogyha esetleg nem jó. Na, de azt itt nem látjuk, hogy nem jó, itt az látszik, hogy itt most a látványban a külvilág felé az van mutatva, hogy ez egy elkötelezett kapcsolat, és ez most ilyen tulajdonképpen maga az egész hajcihő vagy a problémák, ez itt most zárójelbe van téve ebbe a kapcsolatba. Megnézzük ezt a tolvajt. Megnézzük a tolvajt, mert én azt érzékeltem belőle, hogy ugye zárójelben van téve maga a kapcsolat, viszont a tolvaj kifelé megy a házból, tehát hogy itt azért mégiscsak kifelé állnak a kapcsolatból a dolgok, még akkor is, hogyha ezt most ilyen titkosan kezelik azt, hogy itt most a válláson meg egyebeken gondolkodnak, vagy így a háttérbe szorították. Viszont megjelent ugye
pótkérdésnél megjelent az állandóság lapja, ami azt mutatja, hogy bizony itt nagy valószínűséggel régi közbeavatkozásra, a régihez képest ilyen nagy eltávolodás, kiüresedés, akár anyagi problémák is lehetnek. És pont ez az, ami lehet, hogy így akár össze is foghatja őket, mert ugye olyankor, amikor, hát mondjuk így, hogy amikor jól megy a dolgunk, akkor sokkal inkább hajlandók vagyunk arra, hogy elbóklásszunk, másfelé figyeljünk, viszont ha például egy családban nehéz anyagi helyzet adódik, akkor általában ott mind a ketten elkezdenek valamiképpen egymáshoz fordulni, egymás felé fordulni, és akkor igyekeznek túl lenni azon a nehéz helyzeten. Addig ideig, óráig, addig működik is a kapcsolat, és most valahogy úgy érzem, hogy itt most akár így is reagálhatnak erre az égi közbeavatkozásra. Megnézzük még itt a halált, hogy mit jelent. Talán pontosan emiatt, hogy ők így összezárnak, és most a fókuszt az anyagiakra helyezik, nem hagyják veszni, ami már megvan, inkább így ez jön most. Ezért így a hármas kapcsolódás maga az olyan bizonytalanná vált, olyan háttérbe szorul, mert most nem az a fontos. És itt valószínűleg a középső személynek épp úgy, mint a társának, hogy itt most mindketten az anyagiakra fókuszálnak. Például, hogyha ebben a családban vannak gyerekek, és jön most az iskola, akkor ugye arra mindig sokkal több kell, mint egy normál időszakban, főleg, hogy nyáron még nyaralni is voltak, akkor ilyenkor aztán tényleg az van, vagy az szokott lenni, hogy akkor mind a ketten beletesznek apait, anyait, hogy minél többet tudjanak keresni, és akkor így olyankor a fókusz arra irányul. Még a féltékenységet nézzük meg. Lehetséges, hogy itt másfajta függőség is van a csokorban, akár az alkohol, a drog, de bármilyen más is, ami ilyen költséges lehet, és az úgy látom, hogy az megmarad továbbra is, mert olyan, mintha a társnak ezzel nagyon sok problémája lenne, hogy miközben nincs pénz erre, arra, amarra, bezzeg neked jut, bezzeg, ezt lehet. Szóval, hogy így ilyen problémák is lehetnek így a háttérben, és mondom, hogy így most nem ezen van a hangsúly, hogy a vállás, a különvállás, hanem hogy hozzuk már az anyagiakat rendbe is, ami menthető, azt mentsük, de közben azért feljönnek, mivel hogy a problémák nem szüntek meg, csak eltakarják, vagy háttérbe helyezik, azért feljönnek a meglévő nehézségek. Megnézzük a másik kapcsolatban, hogy mi újság. Mi újság, mi a helyzet abban a kapcsolatban, ahol a középső személy és a harmadik személy van. Mi a helyzet abban a kapcsolatban? Itt a középső személy nagyon sokat őrlődik ezzel a kapcsolattal összefüggésben, azzal is, hogy észből, agyból le szeretné zárni, ugyanakkor pedig ott van benne az a mérhetetlen vágyakozás és reménykedés, amit nem tud kitörölni magából, egész egyszerűen nem tud azon túllendülni, hiába mondjuk eszével megtesz mindent, ezen nem tud ő túl lenni. Megnézzük ezt a halált itt, hogy miért.
Az előbb már láttuk, hogy ugye a másik kapcsolatban ott anyagi nehézségek miatt most háttérbe szorult ez a kapcsolódás, és itt is ezt mutatja, hogy ez viszonylag nem működik most. Éppen lehet, hogy ilyen hosszabb szünet van benne, ami akár azt is eredményezheti, hogy ha találkoznak, akkor meg pont emiatt van vita kettejük között. Viszont az is látszik, tehát itt is megerősítik a lapok, hogy itt ez a kapcsolat azért elég sok nehézségen megy keresztül. Nem kis részben a másik társ, tehát a meglévő társnak a közreműködésével, vagy annak a hatására. Még a gondolatot nézzük meg. Ugyanis, mint az előbb mondtam, hogy én itt akkor is éreztem már, hogy itt a középső személy próbálna ettől a kapcsolattól úgymond megszabadulni, próbálná ezt lezárni, próbálná ezzel nem törődni, és csak egy helyre fókuszálni a figyelmét. Ugyanakkor meg az látszik, hogy egyszerűen képtelen rá, mert olyan erősek az érzései, illetve másik esetben lehetséges az is, hogy az ő függősége iránt van olyan erős vágy benne, mondjuk így, tehát hogy annyira erős neki az a függőség, hogy itt ezzel a kapcsolattal van meglévő érzései az, ami egymással szemben áll. Tehát, hogy ezt a kapcsolatban már nem menne bele a függőségeivel, viszont pontosan tudja, hogy ott meg annyira erős az, mondjuk aki italozik, akkor annyira szereti az italozást, hogy ahogy ő szokta, lehet, hogy megvan az, hogy milyen ritmus szerint jár a kocsmába, vagy egyebek, és akkor ennek megfelelően azt ő nem tudja egyelőre elképzelni, hogy tudná abba hagyni, viszont itt van ebben a kapcsolatban ez a mély érzés, tehát ez mint második tényező, hogy miért gondolkodik azon, hogy ezt a kapcsolatot inkább le kéne zárni. Ugye ez, amikor hát a könnyebb utat választja valaki, mert bizony ezért sokat kellene tenni. Na, megnézzük akkor, hogy mit tudhatunk meg a gondolataikról. Tehát az együtt élő páros hogyan gondol egymásra, kettőt kérnek szépen. Először a társ mit gondol a középső személyről, és a középső személy a társáról. Lehet, hogy a társ az úgy véli, hogy vagy visszagondol arra, hogy mióta vonul vissza így a középső személy, mióta tart nála ez a befelé fordulás, mióta van ez a fajta múltra tekintés, és nem a jelenben levés. És például itt, ha el tudom nektek mondani, hogy akinek például, mit tudom én, ilyen nagyon jelentős bolygója a 12-es házban jár, éppen tranzitban, akkor az nem tud más tenni, csak befelé fordulni. Az csak azt tudja tenni, hogy ő magával van elfoglalva. És itt nagyon jó, hogyha a társa tudja azt, hogy ő neki hát ő neki ott van a 12-es házban, akkor arra van alternatív megoldás, de akkor nem az az alternatív megoldás, hogy ráförmedek, hogy te már megint nem veszel részt a család dolgaiban, hanem azt mondom, hogy, és akkor itt rengeteg mindent lehet csinálni, és itt most olyan, mintha a társ ezen kezdene gondolkodni, nem azért, mert tudja, hanem azért, mármint ezt, amit most elmondtam, hanem azért, mert vagy most tűnt fel neki, hogy már egy ideje nagyon hallgatag a párja, vagy nagyon másképp viselkedik, szóval itt valami feltűnt neki, az a lényeg is, és ezen gondolkodik, hogy vajon mióta, meg miért úgy, és hogy már régen is olyan volt, vagy egyáltalán. Megnézzük akkor, hogy mit tudhatunk meg erről. És az ajándék.
És ő arra a következtetésre jut, hogy azóta van így ez az ember, amióta megjött a harmadik személy, azóta buslakodik, azóta nem érzi jól magát, azóta vannak a problémák, és azóta vannak ezek a szokatlan, megmagyarázhatatlan különc viselkedései, miközben, mondom, nem azóta, hanem azóta, amióta neki ezek a külső bolygók, ezek a nagy transformáló erejű bolygók az embereknek a különböző házaiba, tehát például a 12-esbe ér, akkor ottan muszáj. Egész egyszerűen mi törpék vagyunk ahhoz, hogy mi ezzel szembe menjünk, csak nem ismerjük, hogy ez így működik a világunk. A másik részről, a középső személy részéről, hát ő azt gondolja a társáról, hogy az állandóan a személyre veti, hogy de nem ezt ígérted, meg nem erről volt szó, meg nem ezt beszéltük meg, és minden, hát úgy mondom, hogy minden szíre szóra így a személyre veti ezeket a dolgokat, hogy mit nem úgy volt, miért nem úgy csinálod, ahogy megígérted. Na megnézzük, akkor mit rejt itt a váratlan öröm. És megjelenik a középső szemében az is, hogy igen, amikor ő azt megígérte, akkor azt hitte, hogy szereti, azt hitte, hogy mondjuk így örökké tart ez a kapcsolat, de az is látszik, hogy amit az előbb mondtam, hogy újra és újra feltörnek, vagy előjönnek ezek a szemreányások, és emiatt aztán ő nem tudja, hogy most ezzel mit kezdjen, mármint a társával is, meg az egész kapcsolódással nem tudja, hogy mit kezdjen, és ráadásul ott van az ő problémája, ami miatt ő befelé fordul, ami miatt ő harmadik személyt keresett, mert hogy itt a társa nem fordult ő felé, akkor így mondom, nem volt nyitott arra, hogy őt észrevegye, hogy ő nála változás történik, vagy ha észre is vette, akkor nem volt eléggé egy hullámhosszon, nem voltak egy hullámhosszon, hogy erre tudjanak közös megoldást keresni. Megnézzük a harmadik személlyel a gondolatukat, hogy arról mit tudhatunk meg, hogy a középső személy hogyan gondol a harmadik személyre, és fordítva a harmadik személy a középsőre. Itt is kettőt kérek, tehát először a középső személy mit gondol a harmadik személyről, és mit gondol a középső, vagyis a harmadik személy a középsőről. A középső személynek állandóan az anyagiak járnak a gondolatában, vagy az, hogy kevés az ő anyagi forrása, vagy pedig az, hogy és akkor ő úgy gondolja, hogy ahhoz, hogy itt kapcsolódjon a harmadik személlyel, ahhoz itt többre lenne szükség, vagy pedig olyan, amit az előbb is láttunk, hogy itt a függőségeivel összefüggésben vannak neki kétségei, hogy mennyire fogadná el a harmadik személy, ha igazából tudná azt, hogy ő neki milyen valójában a függősége, mert nagy valószínűséggel még csak nincs is tisztában a harmadik személy azzal, hogy a középső személy milyen függőséggel küzd, és az milyen módon nyilvánul meg. És lehet, hogy ez köti le leginkább a gondolatát, hogy mit szól majd ehhez a harmadik személy, ha megtudja. De megnézzük akkor, hogy mit tudhatunk meg ezekről így bővebben. Miközben ettől kétségbe van esve. Tehát az, hogy ő neki beszélni kellene arról, hogy neki dönteni kellene, az, hogy távolság van közöttük, az, hogy ez az egész kapcsolat kettejük között így ott van, ahol van, ettől ő kétségbe van esve, de nem tudja, hogy hogyan mondja el, nem tudja, hogy hogyan fogadja a harmadik személy, ha ő elmondja az ő kis titkát, ami van neki, mert van.
és lehet, hogy ez összefügg az anyagiakkal, de lehet, hogy csak szimplán a függőségével, vagy csak szimplán egy olyan dologgal, amit ő úgy él meg, hogy ahhoz fogalkörömmel ragaszkodik. Tehát, hogy így, mondok egy példát, hogy ő hetente 2-szer eljár a haverokkal piálni, egyedül, vagy kártyázni, vagy lóversenyre, és ezt nem tudja ugye így a harmadik személy, és mi lenne, hogyha kiderülne, mit szólna hozzá. És ugye ez is lehet ilyen függőségszerű, hogy erről nem akar lemondani, de mit kezd majd a harmadik személy vele? A harmadik személy gondolataiban meg azt látszik, hogy itt ő arra gondol, hogy itt az elköteleződéssel vannak problémák, illetve hogy az nagyon újszerű lenne a középső személynek. És valójában a kettő igaz, mind a kettő igaz, tehát a harmadik személy gondolata is tulajdonképpen, meg a középső személy is, mert a középső személy is azért gyötrődik emiatt a sok minden miatt, amit elmondtam az előbb, mert valójában itt egy közös úton gondolkodik, mert mit szól ahhoz. Mert egyébként, ha nem ezen gondolkodna, akkor nem érdekelné, hogy mit szól a harmadik személy hozzá. Megnézzük, hogy akkor mi mit tudhatunk meg itt. Őt akartam. És ami tévút, az azt hiszem itt van, úgy értem a tévút, hogy ami eltér, az az, hogy a középső személy, a harmadik személy szerint úgy gondolja, hogy túlságosan is a család elvesztésére fókuszál, az ingatlan, a vagyon elvesztésre, és emiatt aztán az új irány, az új kapcsolódás az esetleges. Tehát, hogy itt alapvetően jól érzékeli, hogy mi a problémája a középső személynek, csak az okot mondjuk nem tudja, hát mondjuk ha nem ismeri, hogy van neki egy ilyen szokása, amit ő nem akar, aminek a rabja mondjuk így a középső személy, akkor nem is tudja, hogy ezzel ilyen nagy problémája van neki. Na megnézzük akkor, milyen érzelmek vannak itt a kapcsolatokban, tehát akik együtt élnek, ők hogyan élik meg az érzelmi kapcsolódásokat. Itt is kettőt kérek először a társ, mit érez a középső személy iránt, és a középső személy a társ iránt. Hát a társ, úgy látom, hogy ő féltékeny. Illetve ha nem is féltékeny, vagy ha nem a féltékenység a jellemző, akkor félti a közös házat, félti az ingatlant, félti, hogy mi lesz a vagyonnal, félti a meglévő elért eredményeket, hogy azzal mi történik. Nézzük akkor, mit tudhatunk még meg erről bővebben. Itt lehetséges, hogy úgy gondolja, úgy érzi, hogy itt a harmadik személynek jelentős anyagi befolyása van a középső személyre, és itt tulajdonképpen a gyerekekre, illetve a gyerekekre hivatkozik, és az, hogy milyen, és a függőségre is, amit már az előbb is láttunk, hogy milyen nagy veszteséget, meg nehézséget fog okozni az ő életében, és leginkább a saját életére gondol itt. És én itt, hogy mit gondol, azt kérdeztem, hogy mit érez a középső személy iránt. A másikban az ő saját hiányát látja. Tehát ugye így mutatkozik meg a tükör, amikor, mármint a másik személye tükre, hogy mit látunk benne, hogy meglátjuk azt, hogy a másik miért rossz, akkor tulajdonképpen a saját rosszaságunkat látjuk.
amikor azt látjuk, hogy a másik a harmadik személyre biztos költ, meg a egyéb dolgokra biztos sokat költ, akkor meg a saját költekezésünket látjuk valójában, csak nem akarjuk azt elfogadni. Tehát így működik a tükör igazából, hogy ő magunkat, bennünket mutat, mert mi biztos, hogy nagyobb mértékben csináljuk, mint amit látunk a másiknál, ugyanazt. És a középső személy pedig úgy érzi, hogy ebben a kapcsolatban neki egy ilyen égi kötelessége van. Na, ez például akkor szokott ilyen előfordulni, amikor negyedik házban vagy a rák jegyében van a leszálló holcsomója valakinek, és ilyenkor ugye más lenne a sors feladata az mindenkinek, és ez mindenkire érvényes. Viszont ez a megszokott, mert ösztönösen ezt választjuk, ez a leszálló holcsomópont mindig az, amit ösztönösen csinálunk, és hogyha sebet kell nyalogatni, akkor oda vonulunk vissza, ahol éppen ez van. Neki kifejezetten a családba, illetve ebbe a kapcsolatba lehetséges, vagy a társfüggőségbe lehetséges ez a sebnyalogatós, ismerős helyzet, és ő itt érzi ezt, vagy ezt érzi, hogy ő neki így dolga van, itt neki kötelessége van. Megnézzük, hogy mit tudhatunk meg erről. Lehet, hogy a múltban már vagy lehetőséget adott neki az élet arra, hogy ezen változtasson. Ugye ez azt jelenti, hogy már volt neki a múltban is egy ilyen hármas kapcsolata, ahol módja lett volna kilépni ebből, és akkor esetleg úgy egyeztek meg, sőt, biztos úgy egyeztek meg a társával, hogy akkor fájtlat rá, és akkor a szokásokat majd megváltoztatják, de nem változtatták meg, mert úgy látszik, hogy ez újra előjött, hogy van harmadik fél, és itt a régi szokások, az például a munkahellyel, a munkával kapcsolatosan is lehettek, ami most így eszébe jut, amit most így egyben érez, hogy neki kötelessége van. Például lehet ez a kötelesség érezheti azt is, hogy neki kötelessége eltartani a társát, kötelessége biztosítani dolgokat, neki kell gondoskodni róla. Egyes társadalmi rétegeknél ez máig élő hagyomány és szokás, de van akinél meg mondjuk ők így egyeztek meg, vagy ilyen esküdt fogadalmat tett mondjuk a társának a szüleinek, hogy ő vigyáz rá, ő gondoskodik, majd ő intézi, és ne aggódjanak, és akkor ilyen terhet vesz magára. Elképzelhető ilyen is, hogy ez így megtörtént, és akkor innentől kezdve még nehezebb, tehát ez mind a kettő nagyon, mármint ő maga vett magára egy ilyen fogadalmat, meg hogyha például ilyen sorsfeladattá születik, pláne ha mind a kettőt megtette egyszerre, na akkor meg aztán végképp borzasztó nehéz ebből kiszabadulni, és érzelmileg sem tud ő ebből szabadulni. Megnézzük a másik kapcsolatban lévő érzelmeket. Hogy ott milyen érzések vannak a középső személy a harmadik személy iránt, és a harmadik személy a középső személy iránt mit éreznek. Kettőt kérek, és akkor a középső személy hogyan érez a harmadik személy iránt. És a harmadik személy a középső iránt. Hát, nagyon érdekes. Az előbbit ugye a gondolatoknál ott a hamisság jött ki, és a kevés pénz. Tehát olyan, hogy itt megint csak vagy az anyagi vagy az anyagi világban lévő érzelmi kötődés az, ami nagyon ott van benne, vagy pedig az érzelmeit is leuralja az, hogy itt az anyagiakkal vannak nehézségek, problémái, de már úgy értve, hogy nincs.
hogy kevés van, hogy nem elég, hogy például, ha ők együtt akarnának valamit, akkor ő úgy érezni, hogy ő alárendelt lenne, mert az anyagiak hiánya miatt. Nézzük ezt. Mit tudhatunk meg? Igen, ez lehet az, hogy ő közben azért érzi ezt ilyen nehéznek, mert hogy azt gondolja, hogy, hogy az érzelmek egy idő után a kapcsolatot, az érzelmek csitulásával a kapcsolat megbetegedne attól, hogy nincsen, és akkor csak újra, hogy neki nincsen, vagy nincs annyi, vagy nem tudna úgy teljesíteni a kapcsolatban. Hát itt a probléma csak annyi, hogy nincs hite ebben a kapcsolatban, nincs hite abban, hogy ez a kapcsolat működőképes lehet. De például ilyen esetben az a feladat, hogy neki el kell ide jutni, hogy ő akkor is belevágjon, például egy ikerlán kapcsolódásnál akkor is belevágjon ebbe a kapcsolatba, hogyha ő bolond módjára kell, hogy lépjen, és tudja, hogy ebből nem lesz semmi, de majd alakul valahogy, és akkor lép. Na, ez az, amikor, de az már nagyon az utolsó lépés, és akkor ő már nagyon-nagyon képbe van, hogy mit csinál, tehát nem csak olyan bolond, aki tudatlan bolond, hanem az, aki az égi vezetést néző bolondot. Gondoljatok ide. A harmadik személy részéről meg az látszik, hogy ő hiányolja a találkozásokat, hiányolja az, hogy távolság van köztük, és nem találkoznak, és nincsen valami gyakran, akár kommunikáció is. Megnézzük, hogy akkor erről mit tudhatunk meg. És ő megint csak valahogy érzi itt a harmadik személy az, hogy itt valami, hogy mi lehet a háttérben, mert az is benne van az érzéseiben, hogy a középső személyt akár azok a függőségek, azok a ragaszkodások tartják távol, amelyekkel ő küzd, de ott van benne az a félelem is, hogy így lelkileg nem bírja a középső személy a nyomást, és akkor így, hát, vagy hogy féltékeny is lehet például emiatt, hogy ezt hogyan viseli. És amit még mikor raktam ki, akkor ugye ez az eltávolodás, hogy nem találkoznak, azzal kapcsolatosan jött még egy olyan, hogy például amikor egy kapcsolódásban, Plutó-Vénusz kapcsolódás van, az azt mutatja, hogy nagyon erős a vágyakozás egymás iránt, ott az egy nagyon erős kötelék, és attól függően, hogy mennyire pontos, meg milyen típusú, milyen fajtájú, és egyébként hogyan van a többi minden, de azt is jelenti, hogy ez egy ilyen hullámhegy, hullámvölgy kapcsolódás, és ezt nagyon gyakran nem mondják, hogy amikor ilyen erős kapcsolódás van, akkor pontosan ott van már eredetileg is meg lett tervezve, hogy amikor ők párkapcsolatot létesítenek egymással, akkor az bizony egy ilyen egyszer fent, egyszer lent, egy érzelmi hullámvasútra ülnek fel, és ennek menni kell addig, ameddig meg nem tanulják ezt kiegyenlíteni, illetve úgy, hogy meg nem tanulják azt, hogy a másikat hogyan lehet és kell elfogadni, mi a gyöngéje, mi az erőssége, szóval itt, és ehhez meg először saját magát kell ismerni. Na ezért kell az, hogy tudjuk, hogy mi közünk van egy kapcsolatban egymáshoz. Ezért lenne jó, hogyha többen tudnák az asztrológiát, már nem olyan módon, ahogyan, mit tudom én, első éve tanítják az asztrológiai iskolában, mert ott nem sok mindent tanítanak még erről, hanem így, amiről most itt beszélek, például ilyeneket. Na nézzük akkor, hogy hogyan alakul
a kapcsolat a középső, vagyis a következő egy-két hétben a középső személy és a másik két társ esetében is, de most akkor nézzük a együtt élő társával az a kapcsolat, hogyan alakul a következő egy-két hétben. Itt megpróbálhatják akár hátrahagyni azokat a dolgokat, amit mondjuk éreznek, hogy kellene tenni, például az, hogy megbeszélni egymással, hogy mi a helyzet, például beszélni akár az anyagiakról, ugye láttuk a társ részéről, hogy őt nagyon foglalkoztatja, akár az is, hogy a középső személy elmondja, hogy ő neki milyen elvárásai lennének egy kapcsolatban, vagy ebben a kapcsolatban is, de úgy látom, hogy itt továbbra is a szőnyeg alá söprés fog a legjobban működni. Megnézzük még a tolvajt, hogy akkor mi ez a szőnyeg alá söprés. Hát a szőnyeg alá söprés része az, hogy nem beszélünk a vállásról, nem beszélünk arról, hogy milyen problémák vannak a kapcsolatban, nem beszélünk arról, mindenki feltűnően kerüli az anyagi dolgokat, azt, hogy ki mit tesz bele, ki mit nem tesz bele. Tehát, hogy itt én most azt érzem, hogy itt egy olyan kapcsolatról beszélek, ahol ilyen nagyon a végén jár már a kapcsolat, és például, hogy akiknek az augusztus 12-i napfogyatkozás volt, annak most a következő héten, pénteken, 28-án a holdfogyatkozás, tehát azóta meglévő időszakban volt egy ilyen, csőnek mondanám, most nem jut eszembe az a szó, tehát hogy volt egy ilyen út, egy ilyen kis alagút, ahol lehetőséget kaptunk mindannyian, hogy rendezzünk dolgokat, és itt azt látom, hogy itt még továbbra is a szőnyeg alá söpörjék, és akarják söpörni, és nem akarnak ezzel foglalkozni. Viszont, mint ahogy már egyszer meséltem, én azt tapasztaltam, hogy a napfogyatkozásnak bármilyen köze van például az mély születési képletünkhöz, tehát bárhogyan kapcsolódik, akkor annak másfél-két éves időtávban bizony meg lesz az eredménye, és a napfogyatkozás nem csak az egy napig tart, amikor látjuk, hanem, mint ahogy mondom, másfél-két évig is jön, és például olyan eredménye, mert mostaninak az, hogy aminek már elmúlt az ideje, annak menni kell, és a hold tölte majd most ezt érzelmileg is alátámasztja, már ugye ez most majd a felszállásról együtt áll, ugye ilyenkor a felszálló olcsomóval is, és az érzelmeknek az a felvállalása lesz a fontos, a valódi és tiszta érzelmek, és nem ez a szőnyeg alá söprés, ami itt látszik. Megnézzük még a féltékenységet. Ez a szerelmet hazudok tipikus esete, amikor azt mondom, hogy de én igen, és én annyira szeretlek téged még mindig, és közben meg valahol igaz persze, de legfeljebb úgy, mint a testvéremet, vagy mint a haveromat, vagy mint gyermekkori játszópajtásomat, de nem a társamat. Mert ha a társamként szeretném, akkor tudnék vele beszélni. De itt nem az látszik, ebben a kapcsolatban semmiképp sem. Úgyhogy itt hát, tényleg csak az van, hogy mindenféléről beszélünk, elmegyünk bulizni, akár az, hogy itt a névnapok, ilyesmi is bejöhet a képbe, és akkor eltereljük a figyelmünket, és nem foglalkozunk a valódi dolgokkal, mert azt hiszük, hogy majd az megoldódik. Hát
igen, csak az sokkal jobban fog fájni, mint amit tennénk. Megnézzük akkor, hogy a másik kapcsolatban hogyan alakul a következő 1-2 hét. Lássuk akkor, hogy az a kapcsolat hogyan alakul, ahol a harmadik személy és a középső személy van. Ott hogyan alakul a kapcsolat. Úgy látom, hogy itt még inkább magányosnak fogja érezni magát a középső személy, mert a gondolatai középpontjában a vágyai vannak, és hogy azt nem tudja megélni, hogy lelkileg kész van, lelkileg ki van borulva, ezzel lesz elfoglalva. Megnézzük még mi ez a... És talán emlékeztek, hogy az elején is már ott volt a gondolataiban, hogy az érzései, hogy ez mennyire foglalkoztatja, és azért is van mondjuk visszahúzódva, mert itt komoly és tényleg komoly elkötelezett érzései vannak. Viszont megint előjött ez a beteges pénzhiánya, az anyagiaknak a beteges, tehát annak a hiánya is erre való beteges gondolkodás, hogy ezt nagyon-nagyon előtérbe helyezi az érzelmekkel szemben, és inkább azt választja, hogy szenved a vágyai hiányában, vagy nem élheti meg, de hát az anyagiak. Még a veszteséget nézzük meg, hogy itt milyen veszteséget. Az jutott itt eszembe, vagy amikor itt raktam ezt ki, hogy tulajdonképpen ők közben elfelejtettem, hogy ki, teljesen ott nem mondtam ki, és hogy csak raktam, és elfelejtettem. Na mindegy, az a lényeg, hogy itt félnek attól is, hogy a szenvedély az alá fog hagyni, és nem fogják tudni megélni, félnek attól, leginkább a középső személyre gondolok én itt, hogy itt nem lesz már lehetőség arra, hogy ők ezt megéljék, és ez a félelem fogja uralni. Tehát ezért érzi különösen ezt a mély lelki veszteséget is, ezt a mély lelki fájdalmat, hogy már nem lesz lehetőség arra, hogy ők együtt legyenek a későbbiekben. Úgyhogy körülbelül ez várható ebben a kapcsolódásban. Itt a középső személynek a saját maga legyőzése az áll a középpontban, és az, hogy a harmadik személy ezt hogyan viseli, arról most egyelőre nem nagyon látok itt információt, de mégis köszönöm, hogy itt vagytok és megnézitek, és nyugodtan írjátok meg kommentben, hogy mit gondoltok. Kíváncsi vagyok a véleményetekre. Hogyha úgy gondoljátok, hogy kapcsolódni szeretnétek hozzám, akkor keressetek nyugodtan a leírásban, ott van az elérhetőségem. Hogyha még ehhez a szeptemberben induló asztrológiát is magában foglaló ilyen felismeréseket tartalmazó önmegértési asztrológiára is kíváncsiak vagytok, akkor a szeptember 3-ai élő webinárra még tudtok jelentkezni, a kérdőívet kitöltitek, és akkor ott azon majd annak a kitöltése után megkapjátok az oldal elérhetőségét, ahol aztán mindent is el tudtok olvasni róla, és akkor így kaptok majd meghívót a webinárra, hogy akiknek van a kérdőívben ott van az elérhetősége, akkor ők megkapják a webinárnak a linkjét, ahol majd hozzá csatlakozni lehet, és ott megválaszolok a kérdésekre, amit így a kérdőjében van egy ilyen, hogy mi foglalkoztat titeket, és akkor itt arra válaszolok. Sok kérdés jött már, és
és érdekes lesz szerintem majd a válasz is. Úgyhogy köszönöm, hogy itt vagytok, és akkor megnéztétek ezt a videót is, és amíg nem találkozunk, addig mindenkinek minden jót kívánok, sziasztok!